Sziasztok! Nemrég a vevoros bontókalapácsos videóhoz írta valaki hozzászólásban, hogy ő azért vett egy olyan gépet, mert körülbelül egy egyhetes munkára kell neki egy bontókalapács, és megnézte a kölcsönzői árakat, és hát az jött ki, hogy egy hétre kb. Ugyanannyiba kerülne a bérleti díj, mint amennyiért azt a vevoros gépet meg tudta venni, és egyszerűen így neki jobban megéri, és én is így gondolom, hogy most, hogy például a Vevornál sok olyan gép van olyan áron, ami gyakorlatilag tényleg így az egyhetes kölcsönzési bérleti díj árával vetekszik, egyszerűen jobban megéri, mert használod egy hétig, aztán utána gyakorlatilag onnantól kezdve meg ingyen van, mert ugyanannyiba került, mint hogyha egy hétre béreltél volna egy másikat. Na ilyen, ez a mostani videónak az alanya is, ez egy csempevágó, megint csak a Vevortól. Méghozzá egy olyan, ami gyakorlatilag már profi felhasználásra is alkalmas, ugyanis 60 centi maximális hosszban tud vágni, kemény fém wolfram karbid vágógörgője van, elvileg van hozzá 2 darab, tehát van egy pótgörgő is. Ilyen kinyitható támasztékai vannak, ezeket majd mutatom, tehát akár 1 méter szélességű lapot is lehet vele vágni, full alumínium, az egész könnyű, mégis masszív, van végig a teljes 60 centin ilyen lézeres jelölővonala, úgyhogy na, elvileg az adatai, a leírása alapján egy akár profi felhasználásra is alkalmas cucc, és mégis ilyen 33 000 forint. Most nemrég utána néztem, hogy az gyakorlatilag az olcsóbb helyeken is egy heti bérleti díjat ad ki csak. Tehát ahogy az előbb mondtam, erre is érvényes az, hogy ha már csak nem 1-2 napra kell, és utána úgy gondolod, hogy életedben soha többé nem lesz rá szükség, akkor már megéri inkább venni egyet, mert ugyanannyira jössz ki, mintha egy hétre bérelnél. Na, a lényeg, hogy ebben a videóban ezt fogjuk egy kicsit közelebbről megnézni. És ez már egyébként megint nem véletlenül jött, ez is a pinceépítéshez kell majd. Most az következő időben nagyon sok minden arról fog szólni, mert hiszen ez az idei év nagy projektje itthon, és a pincének az alját is greslapokkal akarom majd burkolni, és ahhoz kell ez. Hát ez még nem mostanában jön el, hogy ott tartsak, hogy járólapozni kell a pince alját, bár csak már ott tartanék. Nyilván abban a videóban is majd ott a pinceburkolásnál látni fogjátok, de előtte is úgy gondoltam, hogy érdemes megmutatni, mert jön a tavasz, és szerintem ilyenkor viszonylag sokaknak jut eszébe, hogy különböző építési, felújítási munkákat csináljanak otthon, és jól jöhet az info, ezért most előre csinálok róla egy kis bemutató videót. Ahogy mondtam, van hozzá egy pót görgő, ez pót ilyen vágógörgő, hát azt mondja, hogy Best Quality, ez a márkája is egyben, de hát a gyártók, természetesen kínai gyártmányok azt állítják róla, hogy ez a legjobb minőség. Nem tudom, minden esetre a leírásban az szerepel, hogy wolfram karbid, tehát egy nagyon kemény fémből van, ebből kifolyólag valószínűleg eléggé tartós, meg nyilván egy ugyanilyen be van építve, meg 2 elemet is adnak hozzá, hiszen, ahogy mondtam, van egy lézere, ami segíti, hogy pontosan, tehát megmutatja, hogy a vágásnak hol lesz a vonala, és így nagyon pontosan be lehet állítani alatta a lapot. És olyan, hogy itt mindkét oldalon itt van egy ilyen kinyitható kar, és ez így el is mozdítható, és akkor ez, hogyha kinyitod, akkor ugye meglehetősen széles lapokat ide lehet tenni, anélkül, hogy azok letörnének esetleg maguktól, illetve, hogy amikor levágsz egy szélesebb lapot, akkor amikor ugye itt középen a vágás megtörténik, akkor itt lebillenhetne, és akkor, hogyha esetleg a sarka letörhetne, vagy ilyesmi, hogyha itt nem lenne alátámasztva, ezért itt mindkét oldalon van egy ilyen alátámasztó, amivel egy ilyen
Hát nem is tudom milyen széles ez, körülbelül ilyen 70 centi szélességbe alá lehet támasztani, és akkor ez is ilyen polifómmal párnázott, ahogy egyébként magá itt a felfekvő felület is. Van egy ilyen állítható távtartója, és ráadásul szögben is állítható, nem csak távolságban állítható távtartója, ezt itt két ilyen csavar tartja, és akkor így be lehet állítani, hogy milyen szélességű darabot akarsz levágni, és akkor ugye ezzel gyakorlatilag, hogyha több ugyanakkor a darab kell, akkor ezzel beállítod a távolságot, itt lehúzod, és akkor onnantól kezdve mindig csak ennek neki kell ütköztetni a lapot, és ugyanakkor a darabokat könnyedén lehet vágni, és mivel ez ilyen szögben is állítható, ezzel tulajdonképpen azt is el lehet érni, hogy hát ugye a beállított szögnek megfelelő darabot is lehessen vele vágni. És az elemeket pedig itt kell betenni egy ilyen kis fedél alá. Ilyen, nem is tudom milyen, Gaogang márkájú elem, hát oké. Hát az látszik, hogy most nem tökéletesen párhuzamos, mert itt teljesen rajta van, és aztán itt szépen letér, és itt már itt a legszélén van, tehát egy néhány milliméter eltérés van benne, de a LED állítható, itt van két ilyen kis csavar, és azoknak, és itt ilyen rugó van mögötte, és annak a meghúzásával, illetve eresztésével lehet oldalirányban állítani a LED-en, úgyhogy egy kicsit tekerünk rajta. Na most látod, hogy ennyi állítás elég volt, gyakorlatilag egy ilyen, nem tudom, egy ilyen 8 fordulatnyit kellett tekerni az egyik csavaron, és most tökéletesen végig rajta van azon a középvonalon a lézer, és akkor így valójában tökéletesen az alátett csempént be tudod úgy állítani, hogy pontosan látni fogod, hogy hol lesz a vágás. És az egész, nem tudom, ilyen körülbelül ilyen, nem tudom mennyi lehet, egy 4 kiló, az alumínium az egész, ha látod, itt ugye ez a maga a talprész is egyfajta ilyen valami alumínium profil, ez kellően merev, de közben könnyű, ez is alumínium öntvény, maga ez a kar, meg ez a állítható távtartó, ez vaslemezből van préselve, de maga egyébként a többi része is, ez a tartó része, maga ez a sín, meg ez a teljes a kar, meg ez a görgős rész, ez is alumínium öntvény, tehát ennek megfelelően eléggé könnyű, és itt ez ilyen golyós csapágyakkal megy ezen a rúdon, elől meg hátul, mindkét oldalon csapágy van, tehát összesen 4 csapágyon gurul, és így teljesen simán és löttyenésmentesen tud mozogni, és itt ezekkel a csavarokkal, meg itt alul is, ezekkel lehet állítani is, hogyha esetleg kikopna vagy kilazulna, akkor vissza lehet állítani úgy, hogy teljesen ilyen löttyenésmentesen mozogjon ezen a gerendán. És itt pedig ugye van egy ilyen ütköző felület, aminek neki lehet ütköztetni a lapot, és ez mindkét oldalon be van mércézve, tehát bármelyik oldalon tudsz vele mérni, és itt eleve, ugye itt van 2,5 centi, 3, 3,5, 4, és így tovább. Tehát gyakorlatilag, hogyha egy csíkot akarsz levágni, akkor egyszerűen csak ide neki kell ütköztetni a lapot, itt a szélét ide beállítani, és akkor a vágás az pont olyan széles lesz, mint amit innen leolvasol, majd ezt mindjárt mutatom is. Most kétféle lap van itthon, úgyhogy ezekkel fogom tudni megmutatni. Egy ilyen fehér, mattfehér kerámia csempe, ilyen van nálunk a konyhában, meg a fürdőszobában is, meg a falon, meg egy ilyen szürke gereslap. Ez egy kicsit keményebb dió, ugye, mivel ennek az anyaga nagyon sokkal keményebb, mint ugye ez az égetett agyag. Ez az, amihez kell az igazán
nagy keménységű ilyen vágógörgő, mert ez a kemény anyag könnyen ki tudja csorbítani, hogyha nem jó anyagból van. Most mind a kettőből csinálunk néhány vágást, csak nagyon gyorsan annyit a csempevágásról, ez a videó magáról erről a berendezésről szól, de annyit azért elmondok, hogy a vágásnál ugye mindig egyszerre egy mozdulattal kell teljesen végigtolni, nem szabad ilyen rövidebb mozdulatokat csinálni, meg ilyesmi, mert akkor nem megfelelően épül fel a feszültség az anyagba, és nem biztos, hogy jól fog eltörni, tehát mindig egy teljes végigtolás mozdulattal kell végiggördíteni a görgőt, és utána ennek van egy ilyen törő szerszáma is tulajdonképpen. Mindjárt megmutatom közelről, ennek a pofának a két oldala így lefelé, egy kicsit lefelé szögben áll, és akkor, amikor miután végiggördítetted, itt van a görgő, végiggördítetted rajta a görgőt, utána ezzel lehet így megnyomni, ez a középső kis alumínium sín, ez egy kicsit kipuposodik, és ahogy ezzel az ilyen picit szögben álló pofával így megnyomod, attól eltörik a lap. Ez már egy ilyen maradék darab, ebből már vágtam valamikor 10 éve, amikor a fürdőszobát burkoltam, de most ahhoz, hogy megmutassam nektek, hogy működik a cucc, ahhoz ez megfelelő lesz, ide mondjuk beállítom, mit tudom én, a 4 centihez, és akkor itt a görgőt, ugye olyankor így ezt hátra kell hajtani, ezt a pofát, a görgőt így ráteszed, végig tolod, és itt a legvégén itt kell rányomni ezt a pofát, és ennyi. Tökéletes. Most csinálunk egy vékonyabbat is, mondjuk mit tudom én, ide teszem a 3 centihez. Görgő. Tök jó. Most nézzük akkor a greslapot. Ezen meg tudom akár mutatni a ledet, és látod, tök jól látszik, hogy hol lesz a vágás, és mivel ezt a lapot ténylegesen használni akarom, ezért 10 centihez állítom, mert 10 centi magasságú ilyen csíkokat akarok majd a falnál függőlegesen a padlóburkolatnak csinálni, ugyanabból az anyagból, hogy például a felmosásnál, ugye a falnál is körbe függőlegesen is legyen egy kis ilyen greslapburkolat. Ide a 10 centihez beállítottam, most ott pont nem látod, a túloldalon is ugyanilyen mérce van, ott a 10 centihez beállítottam, és akkor görgő, tökéletes, és nézd meg mennyire szép, teljesen tökéletesen sima a vágási felület. Na, még egy vágás, ugye lett egy ilyen 10 centis darabunk, még egy 10 centist csinálunk. Na, nézd meg. Teljesen jó. Most nem tudom még mit mondhatnék róla, hát láthattátok, hogy tök jól működik. Nekem ez nagyon jó lesz a pincéhez az anyag levagdosására, aztán meg a jövőben ki tudja, még lehet, hogy nem minden évben, de azért adódhatnak olyan projektek, meg a családon belül van egy, akkor azt már kölcsön is tudod adni, az öcsém is építkezésben van, néhány évvel ezelőtt a fateroméknál is én segítettem lerakni a járólapot, oda is bérelni kellett, ha ez már meg lett volna, akkor oda se kellett volna. Na, igazság szerint jól működik, masszív, könnyű, nagyméretű lapok is vághatók vele, ezek az oldalsó távtartók hasznosak ilyen szempontból, hogyha
ugyanakkora méretből akarsz csinálni többet, akkor ez az állítható, és szögben is állítható távtartó is hasznos, hogyha a LED, hogyha szükséges, hogy be tud állítani egy bizonyos szögben, hogy lássad előre, hogy hol fog futni a vágás, akkor igazából ez a LED is egy hasznos funkció. Hogyha érdekel, akkor szokás szerint a linkje bent lesz a videónak a leírásában. Legalább 10 féle különböző méretű és különböző kiképzésű ilyen vágó van a Vevornál. Van olyan is, ami ilyen dupla csöves, van olyan, ami egy ilyen gerendaszerű felfüggesztésű, vannak még ennél sokkal nagyobbak is, van kisebb is. Én azért ezt választottam, ez egy ilyen középméret kategória, mert ki tudja, mit hoz a jövő, ebben már tényleg 60 centis vágáshozt is tud, tehát a jó nagy lapok is beleférnek. Na, ennyi. Remélem, hogy hasznos volt a számotokra, hogyha építkeztek, akkor jó munkát hozzá, hogyha csempét vágtok, és akár egy ilyennel, akkor ahhoz főleg jó munkát. Remélem, hogy hasznos volt, hogyha igen, kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!